Sziasztok, kukikák! Játsszuk tovább az ELEX 2-vel. Jó reggelt! Jó reggelit! Pálinkás szép hétfő reggelt mindenkinek. Toljuk tovább egy kicsit ezt munka előtt. Hol is tartottunk? Ja igen, itt volt egy ilyen kis... egy adag házikó. Meg kell nézegetni. Bor. Healing poti. Jó, egy chest. Mi? Tehát easy lock. Ott egy láda. Ó, gránátok. Kézi gránát. Chili con carne. Egy cup. Mindent fel kell szedni, mert kelleni fog majd egy csomó pénz vásárolni minden szart. Hát láttátok, hogy a legkisebb szaros páncél is mennyibe került. Ó, 20 darab nyílvessző, nagyon jó. Jó, ennek van emeleti rész? Van emeleti része? Hát az, ha nincs is. Fölrepültünk a tetőre. Jó. És akkor volt itt még egy ház. Igen, itt körbejárjuk ezeket a házikókat. Szia, nagyon titkos! Ó, várjál. Kiáll egy nyíl a falból. Ezt felvettük. Energy bar. Energy drink. De én ezt nem értem. Azt mondja, kerek easy lock. Az előző is easy lock volt. Aha. Egy. Az előző is easy lock volt és nem jutotta ki. Vagy nem engedte, hogy kinyissam. Warhammer. Berserker Hood. Ó, nagyon jó. Most már van sapim is. Inventory. Sapka. Kellőképpen hülyén nézek ki. De legalább van armorom. Moonshine. Mighty Healing Potion. Chili. Nyers szárnyas hús. Krumpli saláta. Nyers szárnyas hús. De ez csalás! Ez csalás, mert ez is egy easy lock volt, és azt mondta, hogy nincs meg a required skillem. Crack easy lock. Ja, mert hogy ez ilyen vas cucc. Vasláda. Azért. Gondolom. Nyilván ezek lesznek az első skillek, amiket megtanulunk, a lockpickelés. Hát pedig ez is ugyanolyan ládának tűnik nekem. Na mindegy. Találni kell egy tanárt, aki megtanít ilyen dolgokra. Ez mi? Itt van fönt egy nagyobb házikó. Ez itt micsoda? Ki ez? Ja, igen, itt voltam. Jó, hát ha nem nézel ide, kilopom a szemedet. Is. Bolts. A bolts az mondjuk jó lehet. Várjál, mentsünk egyet. Kíváncsi vagyok, hogyha ezt ellopom, akkor mit szól. Szarik rá. Nem baj, mert a bolt is kelleni fog. Jó van, ha te ennyire elfoglalt vagy.
Akkor viszont ezt akarom megnézni, hogy ez micsoda. Bár igazság szerint, ha már itt vagyok, meg kéne néznem, hogy nincs-e valaki, aki bármit is tanítani tudna. Mert van 3 tanulópontom. Csak úgy, by the way. Balder. Ó, oké. Ez egy árus. Nem. 4410-be kerül egy warbow. Fasza. Van egy csomó nyila. Large horn. Kitin armor. Mindenféle trófea. Ha már ennyi mindened van, ezért nem tudsz adni nekem dolgokat? Mármint tanítani valamit? Jó lenne pedig, hogyha tudnál. Ennyi cucc, azt hittem vadász vagy. ELEX-it. Medium healing potion. Boltok. My head. Agy. This damn infection. If I don't get a handle on it, Yeah. that thing is going to happen to me. Ja. Rolf, can you teach me anything about hunting? Teach me anything about hunting? You want to learn from the master? Teach. What do you... Itt van a trénerünk. Aha. Oké, ő tud izélni, tanítani engem huntingolni. Ezeket mind tudja tanítani, ez nagyon jó. 6. érzék. Enemy a radaron. Lone Wolf. Aha. Animal trophies. Meat and bones. Animal for teeth and claws. Special trophies. Rare valuable trophies. Ez mondjuk hasznos lehet alapvetően. Not from this teacher. Aha. És hol van a... És itt gránátok. Fejlesztesz rajta egy szintet, és akkor azt mondja, hogy 300-zal növeli a izédet. Backstab. Ez mondjuk hasznos lehet, de sajnos ezt sem tudom tőle megtanulni. Crafting, lockpicking. Ó, hogy ez intelligence kell a lockpickinghez. Hogy az anyádat. Fuck. Hát jó van. Tanuljunk egy ilyet. Range weapons. Increase your damage by 20 points. Ja, ez az energy weapons. Aha. Projectile master, bows and crossbows. De ehhez is int. Miért kell hozzá int? ...30 dex, 20 int a következő szint. Jó, akkor egyelőre nem tanulunk semmi más, úgy látom. Jó, így se rossz, mert magasabb lett a damázsom. Szia, Exterion!
Bár úgy látom, hogy ezt a részt én már kipucaultam. Akkor menjünk egy lépéssel feljebb talán? Aha, menjünk följebb. Bastion. Zoom. Na, mi történik? Good to see you, Jax. Have you thought about what you want to do next? No. I'm still deciding what I'm going to do with you first, Dawkins. Ah, so you know. You being this friendly after everything you've done, I don't like it. And I don't trust you. Why didn't you just tell me who you were from the start? I thought it might be confusing, and I knew you had some personal business to deal with first. But now that you're done, we can finally start our work. The Skyans have a considerable head start, so we don't have much time. Skyans. Did you come up with the name? The alien invaders gave it to themselves. I was able to intercept some of their transmissions, which is how I know they're getting ready for the next phase of their invasion. You can understand them? It's not difficult. I've spent many lifetimes in the pursuit of scientific knowledge. And the language of science and mathematical algorithms is universal. The Skyans are no exception. Why the hell should I get mixed up in any of this? You have no other choice, Jax. You won't be able to get rid of that alien infection without my help. And besides, how long is it since you had a good dose of ELEX or mana? You don't have enough strength or magic to fight, and the infection is only making it worse. I'm the only one who can save you. I know more about this kind of disease than anyone else. I guess you're right. We might as well work together. Let me start by explaining exactly what's happening to you. The skyanids that bit you are highly enhanced with a purple substance not unlike our blue ELEX. That's why I've taken to calling it Dark ELEX. The whole thing is rather confusing, but both our blue ELEX and this new purple stuff have a few things in common. They both come from a different world. And they can both cause terrible mutations while also unleashing incredible powers. But this dark ELEX is more like a disease. It's highly infectious, and once it finds a suitable host, it replicates at a rapid rate. You have a lot of explaining to do. You sent a signal into space when you were still the hybrid, and then this strange object appears in the sky. Just what the hell did you do? You have to understand, although I still remember much of my time as the hybrid, many of the machine's thoughts and memories were wiped out. But it appears the hybrid opened a wormhole near Magellan not long before its encounter with you. A what? A wormhole. A phenomenon capable of bridging time and space. And clearly our unwanted visitors used it to get here. Right. And I guess them attacking us now is just pure coincidence. I understand why you're angry. I would be skeptical too, but I'm afraid that's all I can tell you.
I ask myself these questions every damn day, believe me. But those memories are gone. The hybrid machine is a thing of the past, and there's nothing I can do about it. We have to look forward, try to figure it all out before the Skyans overwhelm us. How did you escape the hybrid's machine? When you defeated that pathetic hybrid form, the logical part of the machine was destroyed. And that's when Dr. Adam Charles Dawkins started coming back. Eventually, I managed to open the capsule I was stuck in. But it was a few weeks before I could move properly or use my muscles again. Can't say I'm quite my old self yet. But at least I'm free of the machine's destructive thoughts. And that's good enough for now. All right, if you know so much about these Skyans, tell me how to stop them. They've come with a huge number of warriors and creatures to take over our planet. Harness it for their own use. Why don't you tell me something I don't know? Their formers are already operational. They're using them to pump dark ELEX into the ground. That makes the areas around these formers extremely dangerous. I wouldn't recommend approaching them without the best equipment possible and a substantial military force. Get to the point. In the end, that's what it boils down to. Military force and equipment. We need strong allies who will support our cause. If we are to stand a chance against the overwhelming strength of the Skyans, the sixth power will have to become the greatest human military force in history. Jó van. I see the infection is affecting your speech. Huh? What are you talking about? And your memory, too. Interesting. I believe you wanted to say something? That's the best you can come up with? Brute force and military power? That's only the beginning. We have a lot of work ahead of us, Jax. First, the Bastion is going to need improvements if it's going to house a growing army. And we can't lose sight of the movements of enemy troops and their Skyanid creatures. If we see them making any significant advances anywhere, we'll have to intervene immediately. And of course, the first thing we need is a suitable faction we can form an alliance with. When are you going to do something about my infection? I'm already working on it. The study of dark ELEX is at the top of my agenda. We still have time. I don't believe you're going to mutate into a Skyanid creature anytime soon. And you have a strong will. If dark ELEX works anything like the blue substance we know, you stand a good chance. Don't fuck with me. I don't want this thing to kill me just because you want to play war. Look, it's going to take time. I need peace and quiet to conduct my research. In the meantime, you need to prepare for the coming battles with the Skyans. Improvements for the Bastion? What kind of improvements exactly? Well, the first thing we need to do is clear the surrounding area of anything dangerous. We can't take the next step with those things hounding us all the time. Is that all? You're the expert in killing things. I'm sure you can handle it. Why would any faction want to join forces with us? The only way we can stop the Skyans' advance is with an iron will and an army of fearless warriors. But all these factions have been fighting each other as long as they can remember, so the only solution is a new central power. One that has complete autonomy and independence. As soon as the others see that humanity stands a chance against the invaders, they'll join us. It's up to you to recruit them and train them, and find your old strength. You're the only one who can pull them out of their apathy and fear.
You must prepare them for the coming war. They'll be fighting to stop the total extinction of humanity. Be their hero, be their leader, their last hope of salvation. Beast of Zakor. Don't call me that. It's ancient history, and it isn't true anymore. And yet, people still talk about your fight with the hybrid, about what you did in the war against the Alps. You might be an outsider to them now, but they'll learn to trust you again. You're a fucking hypocrite, you know that? Like you had nothing to do with the hybrid. I'm weak and I'm burnt out. And the machine that controlled me back then doesn't exist anymore. It's your willpower that saved us all from the hybrid. And you still have it, just as strong as it ever was. So go out there, convince them to fight with us against the Skyans, and do it before it's too late. Okay, let's say I start looking for an ally to join your sixth power. There are so many feuds. All the factions in Magellan are at each other's throats. But the only way we can hope to defeat the Skyans is by building an army stronger than theirs. So speak to the leaders of each faction. Find out who would make the best and strongest ally. Join them, poach their warriors, or, I don't know, capture their commanding officers. I don't care how you do it. Just do whatever it takes to make the Bastion as powerful as it can be. And get moving. The enemy is practically on our doorstep. About the military forces of the other factions. Kaya, the powerful berserker mage, is gathering her troops in the borderlands of Tavar, ready to protect the land from potential dangers. The berserkers were never particularly adept at foreign policy. Okay. However, we still can't say which faction would be most effective as an ally. We need to get more information about the other factions. Time to check our progress. All right, what do we still need to do? Well, the Bastion still isn't fort. First of all, I'll have to start thinking about who I want as comrades in arms. We still need more information on the other factions. I can either join one of the major factions, or speak to enough important figures to get an idea of their military strength. And let's not forget, there's the small matter of my infection. That's for you to deal with. Good. Then we know it needs to be done. And remember, the sooner you join a faction... Yeah, I know. Things will be harder without the kind of training and equipment I can get from them. That's right. Just don't make me wait too long. The future of the world is at stake. Jetpack bench. Na. 50. Szülye. Ó, aha. És akkor lehetne repülve harcolni. Jó van. Akkor legalább tudom, hogy itt tudok jetpacket fejleszteni. Na, bocsánat, közben csak néztem a videót. Náthától 2 napja brutálisan szenvedő táppénzre elmenő, közben Surge Toló Szilva pálinkás Guten Morgen. Szia, Szikla!
Figyelj, Asgár! Don't trouble your... Father, is it true you're going to rebuild the bastion? Can I come with you? I don't know if that's such a good idea. Oh, Nem I jöhetsz won't velem. go wandering off. And what if we're attacked by what? You'll take... Okay. Yeah. De ne gyere velem, he! Commander, current understanding of invader technology insufficient. Yeah. Oh, but are they that advanced? We need info on how they operate. We need a better assessment of their whole situation. Their technology will help. Invader technology deployed in the vicinity of the bastion. You already looked around? Immediate departure possible. Awaiting order. Many questions. Hát... Jó, whatever, akkor gyere utánam. Egyelőre csak körül akarok nézni. Is it always this exciting? What do you mean? Well, Mother didn't usually take me when she went out like this. I always had to stay in the fort. I mean, exciting stuff happens there too, but... Well, I know the fort already, but I've never been out here my whole life. Then you should keep in mind how dangerous it is. It's a good thing I brought you. Have you killed many people? It's been known to happen. Some people just like to make trouble. I know it happens sometimes, but I don't want people to die. I get it, but Just try to stay out of trouble, as much as you can from now on, okay? Hát ez nehéz lesz. No, van egy simple swordom. Az, hogy lerohant. Socketing bench. Aha. Ammo press. I don't know enough about that. Range weapon workbench. Aha. 3 darab damage grade bow kell ahhoz, hogy legyen egy sima grade bomb. És a statok ugyanazok, de sokkal többet sebez. Hol van az még? Hogy nekem ennyi statom legyen. Messze. Nagyon-nagyon messze. Open. Egy életital és egy WC papír. Végül is csak a legszükségesebbek. Aha, és akkor itt megint lehet sütni, főzni. Érdekes, hogy 5-ször annyit heal-el, de ha eladod, ugyanúgy egy pénz.
Open! Oh. Egy adag pénz. Why were you always gone? We hardly ever saw you. I had my reasons. Mother always said you'd save the world if you could. Really? She said that. So what have you been doing all this time? Trying to convince the factions to get ready for the big threat that was... What was I saying again? Oh, hogy Trying to convince the factions to get ready for the big threat that was coming. ide kellenek a térképdarabok. I bet they all listened to you, didn't they? Well, kinda. When I grew up, I want to be just like you. Neked is van jetpacked? Jó. Itt mi a helyzet? Aha, neki is van. Itt röpköd utánam. Jó. Spring cleaning. Legalább megmutatja, hol van az utolsó ilyen kis hülye, amit meg kell ölni. Fele. Téged nem nagyon rázott meg, hogy itt leöltem egy ilyet. You know what's cool about ghosts? No. You can't touch them. They just float around and no one can beat them. And you know why? Why's that? Well, because they're not really there. You can see them, but that's all. You know what I mean? Uh-huh. Jaj, szakadj már le rólam, kölök. Meg fogsz hólni. Úgyhogy itt erőlteted itt a követésemet. Oh, hello. Egy láda. No. Crack medium block. Don't get too close to the... Jó. The Na, area tessék. around the bastion should be safe enough now. Good. Then it's time to take a look at these walls. I heard there's a retired master builder living... I'm not sure if he was ever... But maybe he can be persuaded. I believe... Good. It looks like we're ready to start... We're both too busy to deal with everything that needs doing. And the more people we have here, the more we'll need a good leader. A commander who can keep all of our fighters under control. We can't let anarchy take... Or our little sixth power project will have failed before... I think I found our commander. I'm just not sure he'll be willing to go along with your... Hey, this is your plan as much as mine. I'd never be able to do it alone. Jól van. Don't get too close to the formers or their creatures until you've regained enough of your strength. Akkor beszélünk a We can't Tialgal. afford to lose you. No one else has your skills or your ability to get things done. You sure know how to motivate people. Hát mi a helyzet itt fönt? Egy lámpa. Retro rakéták. Medium ELEX drink recept. Range weapons workbench, ez még mindig ugyanaz. ELEX. Ja.
Húsika. Kaja. Ammo press. Jó van. Krumpli. Chili con carne. Azt kérem. Nyilak. Mana. Mana rög. Socketing bench. Symbol of Kalan. Jó. Ennek amúgy van emeleti része is. Én nem is figyeltem. What does bastard mean? Where did you hear that? The kids at the fort used to call me that. I don't know what it means, but it Ja, didn't voltam. sound nice. I guess I really should have come around more often. Don't pay any attention to that kind of talk. Sometimes other kids are pretty stupid, huh? Mondjál már. Na jó, akkor menjünk és beszélgessünk veled. Építőember, a gardok. Igen, már vele találkoztam, csak nem volt túl barátságos. Ó, itt viszont meg nem voltam. Ebben. De voltam. Már emlékszem, hogy de. Hopp. Mi volt? Gyógynövény. Na, úgy látszik, itt még nem jártam. Ellenségek vannak? Ez mi? Simple hatchet. Seprű, healing poti, elexit, kristály. Healing I'm poti. sure glad you're not an Alb commander anymore. Why's that? The Albs are so cold and unfriendly, just like the Icelands where they live. It's mostly because they take so much ELEX. It takes away their emotions. Well, I think it's from that white plastic armor they wear. It must be freezing in that. That didn't work. Jó. Egyéb? Nincs egyéb. Akkor nem is ide kéne jönni, hanem oda. Na jó van. Jó lenne, ha elhúzná haza, de mindegy.
Ez micsoda? Ez a Dark ELEX? Ez nem talált. Egy. Figyelj már, gardok! Hello! The old man said you were a constructor. Which old man? Adam? Yeah, Adam. Yeah, I was a constructor. I was the best damn builder in... I was the one who put up most of the palace. But I haven't done that in... So, what do you do here then? Well, us old bastards need somewhere to go before we croak. Not that I'm planning on dying anytime soon. Thought I'd find some people. You used to... Yeah, but I'm through with them. When the Berserkers came in and took over the fort, it was the end of an era for me. That's when I knew it was time to disappear. No one's found me and pissed me off out here, so I've got a ton of stuff to do, and I could use some help. Oh yeah? And what's that got to do with me? I'll take whatever you're willing to share with me. Well, okay, if you insist. Sure. I'm not sure you'll... Lockpicking. Bányászás. Jó, akkor úgy látszik, hogy a következő 10 pontom az intelligence-re kell, hogy menjen. Sapi. Aha, ez egy picit erősebb sapi. Ez még nagyobb páncélzat. Arrow Blueprint. Ezt mondjuk megveszem. Tudok nyilakat csinálni scrapből, meg basércből. KV Crossbow Bolt Blueprint. Aha, csak nincsen hozzá. Olyan, ami kell. Figyelj már. Inventory. Van nekem ilyenem. 50. 25, 25, 25. Jó? És akkor eladunk pár dolgot. 1, 2, 1, 2, 3. Igen, ezt is tudnám már használni amúgy. Valószínűleg át is térünk rá. Csak 30 van belőle. 118 arrow. Plasma cell, shotgun shell. Ez nem kell, mert ez csak 10-et ad. Ez a csillagokat szed már le róla. Food. Ezerféle kaja, ami HP-t ad.
Smells bad, but it's useful. Jó, receptek. Work instructions. Itt van az összes eladnivaló szar. Egy. Trófea. Ja, nem. Raw materiál, várjál. Azt nem adjuk el, ami materiál. Valuables. Junk. Jól van. Jó, lett pénzem, király. How much for you to get back to work and get the bastion up and running? You want me to fix up your old ruin? You're not playing with a full deck, are you? Mortar's loose, and don't get me started on the structure. You're lucky the place is still standing. You're not very friendly, are you? I've given up on being nice. Doesn't get you anything. I'd stay away from that place if I were you. Might fall down at any moment. I said, how much? I'm not impressed with your bullshit, so don't bother. The only thing that gets me out of bed is a good challenge. Well, the bastion would be a challenge, that's for sure. Not with that thing up there. The bastion is too dangerous. Working on that? Relocation. What do you want from me? There's some unsavory types on their way here right now. They'll be looking for you too. Shit. All right. I'll think about it without you hovering over me, okay? Look, you're damn hard-headed. I can see that. Believe me, I know a thing or two about being hard-headed. If I'm gonna take this job as master builder, and I'm just saying if, I'm gonna need some better tools. This junk isn't gonna cut it. You want me to get you tools? I can get the job done one way or another, but I definitely need a decent bell hammer. This old thing... Where can I find a bell? The closest I can think of is the equipment works in the Morcon Grotto. You could also check the heavy machine factories in the northwest. Maybe... Basically, go anywhere in the old world where the big things... Jól van. Take your time. I'm in no hurry. What about your father? What was he like? I never got to meet my real father. I grew up with the Albs. I didn't know where I really came from until a few years ago. My real parents were here with the Berserkers. Wardek was my foster father, and he was an Alb commander, just like me. Is he still alive? No idea. Could be. I think you better go. Aww. Thanks for bringing me with you, Father. Végre. Take care of yourself. Don't worry, I will. I hope you'll come see us now and again. Attributes. Intelligenza. És most, hogy van intelligence, most megtanuljuk az easy lockpickelést. Ez mindig nagyon hasznos, hogyha tudunk locpickelni. És nem csak azt, de most mást is tudunk tanulni. Ezt.
Ting. Jó, 35 dex, 30 int. Akkor megint dexet fogunk fejleszteni. Következő szintre. Teacher! Szióka! Teach me something about... Elvileg. Aha, most már megvan az int. Most már csak még egy adag dexterity kéne. Cunning. Animál trófeák. Build weapons. Ja, csak nem tőled. Jó, mégsem tanulunk semmit akkor tőled. Mentsünk egyet. Na. Akkor itt van ez most. Mi? Delete? No, menjünk oda. Highlight. Ez kell nekem. És megtanultuk feltörni az easy lockokat. Aha. Haha. Igen, ez már 6 pöckös. Damaged Warbow. Hát, ehhez kevesebb stat kell. Oké. Akkor ezt törölhetjük. Jó. Abandoned farm. Oda. World Heart. Szia, Tiag! Hello! What would you say if I offered you command of a larger troop at a permanent location? I'm a berserker warlord. I have my responsibilities. You could help a lot of people. I help people here, too. I'm offering you a step up, Theo. Okay, so... what troop are we talking about? Well, it's not quite ready yet. Are we talking about something crooked here? I'm talking about the survival of humanity. The war against these mysterious invaders. So you're referring to the sixth power in the Bastion. You know about it? An old man came by here a few days ago. Adam, I think. He talked about it. Huh, I see. So it's not just foolish hearsay? Not if people like you and me play an active part. I see. I sent... Yeah. Well, but... So find... Oh yeah, that guy at the fort. He owes me. His name's Brambart, a paladin. The guard watch here would be like a sacred... Our paladin Brambart spends most of his time loafing around the fort's residential district. But he's a very conscientious man. You'd like him. I'm sure. Miért nem emlékszem én erre a kis házikóra itt? Smith! You've really got to watch your back around here. Trouble? It takes its toll. We can all... But, though we may be few, at least I don't give weapons. But I've got a little forge, and you're welcome to...
If you don't know how it works, I might... Oh! So you should have a little... If you're looking to buy something... Mit tudsz tanítani? Te is tudsz lockpickinget tanítani. Build weapons. Ez viszont hasznos lenne. Így. Build weapons 1. Strength Constitution. Úristen, hát jó, mindegy. Rakéta. Rebel headgear. Oh, ilyet kérek. Ezt megveszem mindet. Jó. És akkor most már... Aha, na, ezt meg tudnám fejleszteni. A sima longswordomat kellene amúgy megfejleszteni. Csak gondolom akkor ahhoz ki kellene vennem a kezemből. Ó, nem, azt nem engedi. Kaki. Pillanat. WC szünet. Na, úgy látom, hogy a következő... Hát nem tudom. A kardom is kb. Ennyit sebez. Hát az lenne jó, hogyha ilyeneket tudnék csak. Ó, várjál, strength és dex. A longsword. Ja, csak mondjuk több strength kell hozzá, mint dex. Ej, faszom.
Hát ezt nem biztos, hogy meg kellett volna tanulnom. Sőt. Visszatöltjük a legutolsó autószévet. Az a baj, most megmondja, hogy... Na jó, nézzük. Aha. Itt már megtanultam, ugye, a izét? A build weapons-t, aha. És hogyha egyel visszább csináljuk. Jó, abilities. Ezt már meg, itt ez se jó. Load. Akkor nézzük azt, hogy save game 10. Hopp, várj, 39, 42, nézzük a 39 percnél járó autószévet. Aha. Így jó lesz. Ezt nem tanulom meg, mert minek? Hol van Tialg? Tialg. Cseh. Paladin Brambach spends most of his time loafing around the fort's residential district. But he's a very conscientious man. You'd like him. I'm sure. Jó. Hogy tudok bemenni a fortba? Mert ugye azt mondták, hogy oda nem mehetek be. 5 strength. Jó, egyelőre nem akarok buildelni semmit. Veled viszont beszélnék. You've really got to... Jó, adjad ide azokat a lockpickeket. De most miért? Ja, egyet adtál el, mert egy a kezemben van, jó van. A többi az... Várjál, raw material. Azt add vissza, ami raw material? Jó, akkor egyelőre csak ennyi. Mi? Ja, igen, mert... No, miért mínusz? Hát azért már vásárolok is. Szia, Skendo! Skendo! Nagyon jó. Na. Akkor itt tulajdonképpen jártam már. Return to camp. Ha! Van egy ilyen gomb. Tök jó. Úristen, itt mennyi minden van. Egy nagyobb város lehet. Skendo. Teljesen jó. Ez itt a fort. De hogy jutunk be a fortba? Nézzük meg, hogy próbáljunk meg bejutni. Szasz! You're a bastard. Can I join you? Ever since we've been doing well, they're mostly... I'll let you... There! Now you've heard it. You'll have to think up some... I
need help against the alien invaders. Yeah, you, me, and the rest of the world, buddy. Why do you think this city's fortified like it is? That still doesn't mean we let everyone and anyone in. Hát, jó, az ilyen... tech fantasy cucc. There's other ways to settle this. If you're going to be a pain in the ass, at least use all that energy where it's needed. Talk to the cultivators. Thorhill maybe it'll even be a job that lets you... But do yourself... Ha! Where... The seedling fields are just a stone's... If you can't find your way there... Na. Ki ez a Thornhild? Ez mi? Ott van Thornhild. Igen. Igen, mert néz előttem csak. Lootolok meg ilyenek. Nyilván az elején vagyunk, aztán ilyenkor nincsen semmi értelmes lootunk. Ez egy őr. Igen. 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 A Dangerous Raid Mission. Na, beszéljünk Thornhill-del. World Hard kultivátorok. Igen, ez kicsoda? Kultivátor. So, ready or what? I don't know. Do you think this is enough supplies? Yeah, of course. We'll pick up anything else we need along the way. Ez, és ráadásul ez már a második rész. No one's gonna follow us. Come on, the crater is waiting. Well, okay then. Let's go. És a legjobb, hogy lehet benne repülni! Jetpack van a hátamon. Minden szarnak föl tudok menni tetejére. What? And a bucket and 2 rakes. And you're only telling Yeah. me this now? How exactly are you going to till the field if you don't have any tools? Does that mean we can take a break? Oh, we're not leaving that field until I say so. Hát csak azt elmentjük, mert egyrészt van itt egy safe kód. Even if you have to dig the soil with your bare... Mennyi safe kód. Találtam is egy párat igazából. Back to work. Damage crossbow. Cigarettapak. Ne ülj már le! Coffee replacement. Medium lock, picsába. Vegyünk ide egy... Jól van már. Tegyünk ide egy jelzőt. Az előbb nem ezt jelölted ki. Hát igen, ilyenkor be kell próbálnom az összes kombinációt. Jó, oké. Megyek. Még nem látták, hogy lopok egyelőre, csak azt látták, hogy bent vagyok. Jó.
Get the fuck out of here. Just go away. Na. Menjetek odébb. Hát több széfet is találtam, csak balfasz vagyok, mert nem jelöltem meg őket. Toilet paper. Manaital. Mining for dummies. Cigi. Aha. Are you sneaking around? Na figyelj, Thornhild. Mi a helyzet? How many times do I have to tell the guards that outsiders have no business in these fields? The seedlings are very delicate. Oh, don't tell me you were assigned to work here. You don't even have any equipment. I want to get into the fort. Then you... The gate guard. Just so we're clear, I won't stand for pointless, clumsy trampling around. So, I'm not going to hire you as a cultivator. For you, a job that requires... You don't ask a lot from me. No work ethic at all. Training them would be a waste. But that's my burden to bear. I'll beat some much-needed Well, they can hold a weapon. That'll help us. But can I bring myself to trust them? We'll see. Things are always getting broken. Goliath sends us equipment from time to time. He's the blacksmith. Well, there might be a bit of... I can assume you'll take... Why are the... Because we have no walls down here. That's why. The gear we have down here... Do you have any other... Do your job well, and there'll be a handful of shards waiting for... Don't stay too long with the blacksmith. And be careful with the rakes once you've got them. If you drop them, it's easy to... They'll let you through. Anyway. Itt mi történt? Itt az történt, hogy jött az űrből egy kibaszott nagy meteor. És szétbaszott mindent kb. És az az anyag, amiből a meteor van, az az ELEX. És ilyen mindenféle varázs és egyéb tulajdonságai vannak, és azon megy vagy azon ment a harcolás az emberek között, a megmaradtak között, hogy kinek van abból a legtöbb. Minden szarra jó, mondjuk igazából ez lett a fizetőeszköz. A köcsög. Az a baj, már nem emlékszem teljesen az első résznek a sztoriára. Sőt, igazából majdhogy nem, egyáltalán nem emlékszem rá. Régen volt. Régen volt az ELEX. Kb. Az időtájt, mikor az első Horizon. Aha.
Ja, hát igen, vannak az ELEX által átformált állatvilágban lévő egyedek is. Meg vannak olyan emberek, akik magukban nyomják az ELEX-et. Kiöli belőlük az mindenféle érzést. Olyanok lesznek, mint a robotok. Mi is ilyenek voltunk. Egy ilyen parancsnok voltunk mi. Alapvetően. Hé! Hé, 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 hé! Hol a picsába van az íjam? Hát a kurva anyád! De most komolyan. Már nem azért. Jó, a 3 ellen nem harcolunk ennyi élettel. Ki szedte az íjat az inventor, vagy a izéből, az equipmentből? Mekkora butiság már. Ide gyertek fel. Range, damage crossbow. Na. Egyrészt tegyük ide. Hova lett a sima íjam? Buzi eladta. Damn it. Ó, bazd meg. Everyone's so focused on their petty little problems. Endless feuds with their neighbors. It's all they care about. If they don't prepare for the coming onslaught soon, they'll be wiped out. Onward. Ne szóval. Figyelj csak. Milyen célkeresztje van, kurva jó. Hopp. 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 Nem jó. Nem jó, meg kellett volna gyógyulnom. Whee! Mellélő. Ne köpködj ennyit. Edd meg. Na, hol van ez a búza? Ott? Ez ennyire okos, hogy elbújik a fa mögé, hogy ne tudjam lelőni? Hallod, miért megy előre a karakter? Egy helybe állok. Mibe akadt el a lövés? De hátba lőttem. Na viszont... nekem ez is megfelel. Ha csak egyedül vagy. Gyengusz vagyok. Jaj. Aha, hello mi? Nem biztos, hogy azzal ott foglalkozni szeretnék. Stalker. Mondanám, hogy lelövöm, de szerintem nincs annyi nyilvessző.
Hát ez... bányász. Nincsen izém. Kell bányász eszköz. Hát... Szia Pisti! 20 000! Nem tudom, mit rakjak ide. Hát mondjuk legyen csillaggal jelöljük a bányászos területeket. Ha. Itt van amúgy valami. Ez. Meg úgy ez az egész rész itt fönt. Menjünk már fel. Anyádat, bazd meg! Azt hittem odáig fölmegy. Gec. Na, menjünk fel valahogy. Jaj, hát nem aludtam valami sokat. Egyedül vagy? Úgy látom, hogy igen. Még egy adag bányászni való. Ne! Van valami ház. Van benne loot is, ahogy látom. Patkány. Mész. Lockpick, helyes. Nem kell leülni. Csinálok egy kis fényt. Nem? Easy lock. That didn't work. That didn't work. Na, így. Kedmit, egy kis pénz, meg egy gem. Aludjunk egyet másnapig. Egy pillanat, telefonom van. What was it again? Ugh. I outpaced myself.
Még mindig oda fel akarok menni a hegyre. És az nem biztos, hogy segít, hogy lefelé megyünk, de mindegy. Oh. Itt egy kutya. Kúgya. Kisgulya. Miért van hozzá cutscene? Ja, mert valaki más vadászik. Aha. Ó, én is kérek egy olyan éjat. Még megzavarom. Én is akarok egy ilyen éjat, hogy egy lövéses dead. Tanítsál meg! Akárki is vagy. Hey! Milyen fasz, bazzeg, majdnem leesett. Hey. Woo! That was close, huh? Is this how your fights usually go? On Thursdays, yeah. Wait, Who are you? call me Fox. No, wait. No, that's good. That's good. That'll work. I mean, who cares about real names anyway, right? I'm a berserker warrior. Well, sort of. What do you mean? Well, ask at the fort, and there... Spindle. More than I'd like. You know what? I'm not sure. Something about my beautiful face seems to make my superiors break out in hot. Nope, I don't tend to last long with it. Guess I'm just too... You're talking about warrior's honor, right? The nobility of sacrifice. Yeah, I never really got my head around. You're just dying to know, aren't you? Oh. It's... Oh, nice try, old man. Just call me Fox. You all... I was with a scouting troop doing sweeps around the fort, but things went south. The paladin was always riding me, moaning about everything. So I told him where to stick it. Just so he gives me punishment detail on the watchtower, which I... But then I make one little mistake, confusing his boots with a latrine. And... Beleszart a cipőjébe. Hey, sometimes. Akkor ez egy parancsnok cipőjébe. You do a lot of hunting? Oh, you mean where all those nice friendly I stay out of their way. Helps with my whole... I know. Berserkers are supposed to rid the land of... What can I say? You, though, you're neither young... The last guy I joined up with fell into a... Yep, haven't seen him since. Forget it. You've got this whole fighting thing down, right? Well, great, then we're good to go. Remember me saying I work alone? Besides, I haven't even seen you in action. That little... A clown like you is gonna question my... I don't know where you're from, but I'm just gonna assume it's around here. Which basically... So, how about we help you... We can take a stroll through Tavar, see the sights. We'll get to know each other. So... I wouldn't call it that. More like... And if it means just a tiny bit of... Okay. Okay. Good. Na, menjünk vadászni The akkor. whole world is going to end and everyone's still going about their daily lives. It's a crazy thing to watch. Okay. That's what it looks like. You know your way around here? I used to. Things have changed since then. Yep. Life finds a way and all that. Az igen. 130 XP. So, where are you from? You know, originally? It's complicated. I was born a berserker, but I grew up with the Alps. Really? Huh. Wow. That's some switch. I had no idea those chalky bastards recruited enviro freaks like us. They don't, really. Like I said, it's complicated.
Au. Te amúgy hová mentél? Vadászemberem. Hello! És tényleg nem segítgetsz. Na jó, ez így nem pálya. Meg kell inni valamit. De várj, ez följön ide? Ne azt! Babasz. A buzi! Fúj! Na várjál. Get started. Figyelj! Itt jön ám a szájamba egy ilyen. Gyere! Nézd csak! Nézd csak! Nézd csak! Au! Hallod? Ott egy ellenség! Na bazd meg! Ez kellett hozzá, tényleg? Úgy, üsd már meg! Ne végre. Hajlandó voltál megtámadni ezt a szart. Oké. Valamiért kaptam 500 XP-t amúgy, nem tudom miért. Végignézi. Ja? Ugye nem ölted meg a haveromat? Hol a haverom? Dead? A kurva szádat! Na. Úgy. Faszom! Aj! Picsába! Szétkurták a szájamat. Okay. That's what it looks like.
Ez meg így áll egy helybe. Támad már meg, bazeg. You know your way around here? I used to. It's changed since then. Yep. Life finds a way and all that. És itt már voltam. Igen, itt már voltam. Horizon megdugta volna az Elder Scroll 2 szerelmének gyümölcs ez a játék. Kicsoda? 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 Na! Gyere ide! A Blood Claw az nem olyan kemény arc. Ő nem támad, ő agyban dolgozik. Azaz. So, where are you from? You know, originally? It's complicated. I was born a berserker, but I grew up with the Alps. Really? Huh. Wow. That sounds switched. I had no idea those chalky bastards recruited enviro freaks like us. They don't, really. Like I said, it's complicated. Aha. Sove. Gyere! Persze! Te átütsz a falon, én nem, mi? Souls-like, igen. Carry on. Carry on, az. Anyád. Hajj már meg! Faszom. És ott van még egy? Faszom, bújjál még el 50 felé. Geci. A világon nincs ilyen. Most hol vagy?
Áú. Olyan fura a fegyverváltási rendszer. Nem. Fasz! Meg a healing is nagyon jó. Ki kell nyitni az inventoryt, de közben nem pauzálódik le a játék. Istenem. Fasz ki van. Kurva anyád! Nesze! Meg kellett volna mentenem, hogy megöltem ezt. Jaj, de jó, hogy itt van mind a kettő kurva életbe. Ups. Hogy felugrott? Ha? Mellé ütgetsz. Adjál már neki! Faszom. Jó, ez az fall damage, király. Erre megbasz a másik. Ezeket miért kell gyilkolásznom? TP. XP tárgynak azért akarom őket megölni. De mondjuk jó lenne, ha egyszer csak egyet kéne megölnöm. Oké, most viszont úgy látom, hogy te harcolsz valakivel. Biztos van itt valami loot, amit ezek a búzák őriznek. Hallod, ez is beleakad! Mi a faszba akadtál bele? Folytasd már ütéssorozatot. Na gyere! Gyere! Hát igen, jobb, kellene egy jobb is, de ezzel is meg tudom ölni őket. Na. Nem teljesen halálos, csak nehéz. Egy kicsit időigényesebb. Hát igen, egyelőre egy gyenge szar vagyok, de hát ez így szokott lenni ezeknél a játékoknál. Jó, hol van a haverom? Itt van a haverom. Hello! Carry on. Carry on. Well, at least I know you can keep up. But, how are you at... Like running all the way through Tavar? Think you can keep up? Get moved. Cool. First one to break a sweat. Na. Lett 500 XP-nk. Nem egészen értem, hogy... És mi ez a zene?
itt egy szép amúgy. Moonshine. Cup. Ellopok én mindent, gec. Mi van, zseblámpám, vagy mi világít vajon? Canned meat. Medium bag of Elexit. Itt egy safe. Na. Elvileg fölvettem valami szép kombinációs jegyzetet. Britten, ez az. Aha. Ötvennyolc 32, 20 63. That didn't work. Hallod? Üsd már be a hatost. Hallod? Nem üti be a hatost. That didn't work. Az mi? Ja, szürke is, nem is lehet, nincsen benne hatos. Mi lehet? 49, 21, 18, 98. 49, 21. Nem? That didn't work. Hát ez nem az a safe. Map. Itt egy safe. No skulking around. How you doing, old man? You in pain yet? Only when you talk, kid. Good one. Ó, egy damage Gotta say, warból. you're fitter than I thought. That didn't work. That didn't work. Pillanat. Na. Nyisd már ki. Ma is 10-ig vagyok, igen. Alapvetően addig érek rá reggelente. So why do you need someone watching your back? Ooh, you got a big heist plan? No. See, invaders from the Purple Towers. We're gonna be in some deep shit with them pretty soon. I want to be prepared. Oh, sure. Well, if that's all it is. Egyéb? Ennyi volt, kösz. Te amúgy ki vagy? Are you here to offload animals? Sure. Hopefully, hand over some shards and. Yes, my part. Oh, you went. Well, I'll cross my fingers.
Te is range weapons-t tudsz nekem tanítani igazából. Jó, ha még egy adag dexterity, akkor tudok tolni tovább damage-et. Meg ilyen requirements-est is. I'll buy both normal and heavy leather from you. Aha, jó, nincs ilyenem. Van valami eladni valód? He was in the middle of setting up a shop. Jó van. Get started. Seriously? Seriously? Hát persze. You're not one of those crazy save the world types, are you? I'm just a realist. Oh, bazzeg. Danger to my life is real. Huh. Sounds reasonable. Well, maybe kind of crazy, but de hey, kaptam. you gotta be crazy to survive in this world, am I right? Olyan jó, hogy te csak úgy állsz ott. Üsd már meg, vagy valami, bassz meg. Á, kurva anyád. Thing is going to happen to me. Na, viszont az nem baj, hogy szintet léptünk, mert tudok tolni még 10 dexet. És ha már tudok tolni 10 dexet, akkor még erősebbé tesszük az íjászatunkat. Hello! Teach me something! Teach me. Így, ezt. Range weapons 2. Aha, kéne még egy range weapons 3, és akkor még 20 damage-et rá tudnék tolni. Bow and crossbow-ra. Megvan hozzá minden, csak azt mondja 45 dexterity, meg 30 szint kéne hozzá. Akkor következőre megint intet rakunk, aztán utána 2 szintnyi dexterity-t. Ezt meg megfejlesztjük. Kerüljön kevesebbe a range weapon. Eddigiek alapján masterpiece game. Hát szokni kell az irányítását, mint minden ilyen játéknak, de tulajdonképpen nekem tetszik. De nekem minden tetszik, amit az izé csinál. Ezt már mondtam. A Piranha Bytes. Na, egy damage hunting bow. És ezt már tudom is használni, és 49 damage-e van. Ezt kéne upgrade-elni sima hunting bow-ra. Na, azt tegyük be ide. Ennek 52 damázsa van, viszont sokkal több az így, a nyilam, mint a boltom. Jó, még gyorsan megpróbáljuk letolni ezt a futkosós questet. Oh, hello! Lámpa, damage crossbow, bread, cigaretta, chewing gum, cigaretta, bor, most komolyan annak fogunk neki menni? Hát ez nem annyira jó úgy. Jól van. Figyelj már! Hallod? Most komolyan itt hagyod ezt a raptort? Na jól van, hát ha te itt hagyod, én is itt hagyom. Ah! Nem! Hallod? Mekkora egy gyáva geci vagy? Akkor fussunk! Futás! Pazd meg! Ilyenen keresztül kell vezetned, úgyhogy nem harcolsz, rohadjál meg. Masterpiece.
Az a baj, az a szar megjön utánam. Szia, Ádám! Fúj! Köcsög! Whee! Hopp! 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 Na, hagyjuk békén egymást egy kicsit. Túl kevés az életem. Az isteni! Hallod? Innivaló! Picsában van az innivaló. Itt van! Itt a raptor! Nem! Hagyjál békén! Elfutok! Menjél tovább! Kibaszott köcsögvadász, miért nem segítesz? Fasz ki van! Másszál már fő! Vagy valami? Na, itt már talán tudok inni. Ó, de kibaszott szar a healing, hallod? Nem virágot szedtem, kilútoltam a izét. Az meghalt? Ja, jó, szóval te fölkelsz igazából. Jó, hát ha te felkelsz... Az mit kapott? Azért hallod? Miket? Miket adott már Raptornak ez? So you did notice. Thought I'd check it out, see what we can find. Certain death if we're not careful. Te buzi. Anyádba futsz. I guess we better be careful then. Szevasz. Hova szaladsz, köcsög? Nos, legyen nagy a pofád, mikor kevés az életed. Let's keep moving, huh? És már megölöm. Quick menü. Nincs is quick, vagy van? Aha. Jajjaj. Jajjaj. Az előbb nem volt... Ennyi életed. Kurva szádat, hol vagy? Azaz. Menjél bántani havert. Az majd szájba ver. Rahagyjál meg. Na. Itt egy teleport. Jó. Muszáj mennem, srácok. Úgyhogy save. Nem tudom, hogy éltük túl ezt, de föl, de izé... Gyávalaptól. Azaz. Jó. Na, menjünk majd tovább. Majd este. De még az is lehet, hogy ebédidőben, sőt, az biztos. Majd ilyen délfelé. Jó? Na. Mindenkinek további jó hétfőt. Sziasztok, kukik! Kukik!